Az online kommunikáció egyre népszerűbbé válik, és a videokonferenciák és webináriumok is egyre gyakoribbak. Az előadók számára kulcsfontosságú a megfelelő jelenlét a kamera előtt. Ahhoz, hogy hatékonyan kommunikálj és hatást gyakorolj, fontos odafigyelned a testbeszédedre, a hangodra és a megjelenésedre. Az önállóan felvett videók esetében is fontos a megfelelő előkészület, hiszen az első benyomás nagyon fontos. Az első az információ rendszerezése. Sokan hajlamosak azt gondolni, hogy forgatókönyvekre van szükségük ahhoz, hogy bármiféle értelmet nyerjen a mondandójuk, vagy szépen folyékonyan beszéljenek, és hogy ragaszkodjanak a lényeghez. De kezdőkkel és nem hivatásosokkal kapcsolatban én ezzel egyáltalán nem értek egyet. Nagyon nagy rutin kell ahhoz, hogy aki felolvas egy szöveget, az természetes legyen. Márpedig, ha valami nem az, akkor az kizökkenti a hallgatót. Mert az előadó személy nem hiteles, csak felolvas valamit, amit korábban írt, vagy talán nem is ő maga írta. Szóval az első, amit javaslok, hogy előre megírt szöveg helyett legyenek csak címszavak. És abból lehet annyi, amennyivel komfortosan érzed magad, hogy semmi lényegeset nem fogsz elfelejteni. A felsorolás rákényszerít arra, hogy végig gondolsz, mit fogsz mondani, és pont ettől lesz természetes. Persze előfordulhat, hogy nem megy elsőre, másodszorra, és sokszor újra kell venned, de ez itt teljesen rendben van. A második dolog az időpont kiválasztása. Ez egy nagyon lényeges kérdés, hogy mikor vagy a legkifejezőbb, hiszen akkor tudod igazán átadni a gondolataidat. Keresd egy olyan alkalmat, amikor a személyiséged már bemelegedett. Edzés után vagy a kollégákkal való konstruktív beszélgetést követően. A lényeg, hogy valami olyat végezzél, ami tényleg átmozgatja a testedet és az elmédet. Ezáltal tele leszel endorfinnal. Ha jól érzed magad a bőrödben, nyitottabbnak, kifejezőbbnek fogod magad érezni. A harmadik dolog pedig a tényleges bemelegítés. Ilyenkor a beszédeden van ugye a hangsúly és az önkifejezésen. Fontos, hogy jól artikulálj, és ne legyen merev a testtartásod. Mozgasd meg a testedet, guggolj párat, ugrálj, hogy egy kicsit tényleg felpörödj. A kamera túloldalán minden kevesebbnek tűnik. A sminked, a gesztikulálásod, a hanghordozásod, szóval azt az énedet képzeld el, amikor lelkesen beszélsz valakinek. Mozgasd be az arcodat, a szádat, mondj el szép magyar mondókákat. Ettől bemelegednek az izmaid, bejáratod a hangszálaidat, és sokkal könnyebben megy majd a szavak formálása. Szóval merd kifejezni önmagad, és meglátod, hogy nem csak a videókon, hanem a való életben is kifejezőbb emberré válsz. Ha szeretnél még több tanácsot kapni arról, hogyan kommunikálj hatékonyan a kamera előtt, kövess engem további hasznos tippekért.